Ha-ho. Na gyerünk futni. Tovább futni. Újabb jó dolgokba. Újabb igazságokba. A hétvégén édesapám szülőfalujában jártunk egy falunapon, Nemes Sándorházán, és ahogyan haladtunk arra felé, nyilván visszajöttek gyerekkori emlékek, amelyek között az egyik az volt, hogy ahogyan közeledtünk, ahogyan abban a régióba jártunk, azt vettem észre, hogy lépten-nyomon keresztek vannak az út szélén, az út mentén. És sokkal sűrűbben, kár, hogy nem számoltam meg, mert sokkal több volt arányában, mint itt felénk, Pest megyében, ahol a birtok is van, itt Vácegres környékén, és próbáltam is olyat keresni, amelyik ugyanolyan meghitt környezetben, nyugalomban, békében leledzik, mint mondjuk amilyenek ott voltak, és sose felejtem el, hogy gyerekkoromban, ahogyan mentünk ki a hegyre, amit úgy hívtak, hogy hegy, ami kinti területet jelölt, akkor hát szerintem 5-600 méterenként biztos, hogy lehetett egy keresztet találni, aminek akkor nem tulajdonítottam nagy jelentőséget, illetve úgy nem, hogy fogalmam sem volt, hogy mi a lényege, és miért van. És ma pedig le vagyok nyűgözve amiatt, hogy a Teremtő, akiről nagyon sokat beszélek, mert az ő tényének a megismerése a legfontosabb dolog az ember életében. Nincsen fontosabb. Ugyanis azt tapasztaltam meg, hogy az élet enélkül, az ismeret nélkül az olyan, mintha kinyomott kuplunggal nyomnánk a gázt az autóban, és ez okozza a problémáinknak az összességét, az összes részét. Hogy úgy látszik, hogy az élet megy, úgy látszik, hogy csináljuk, a fordulatszám mérő az megy, az mutatja, hogy hány ezren pörgünk, de igazából valójában nem haladunk sehová. Mert nincs valós értelme. Lógunk a levegőben. Ez az, amit megtapasztaltam az évek alatt. És enélkül nem tud működni semmi, mert nem vagyunk kapcsolódva sehová. Bejövünk, és azt gondoljuk, hogy annyi az egész, amennyit látunk. Úgyhogy akkor nem tudtam, amit ma tudok, és amit ma nekem jelent a kereszt, amit meg szeretnék osztani veletek. Mert nekem igazából a kereszt az jelentett sok mindent, hidegséget, félelmet, kivégző eszközt, nem jóra utalt. De ma már tudom, hogy mindent úgy kell nézzek, hogy a Teremtő mindenen keresztül megpróbálja felfedni magát. Mindenen keresztül megpróbálja felfedni az igazságot, a valóságot. Mindenen keresztül megpróbál minket felfedni, hogy kik vagyunk, mi végre vagyunk itt, miért létezünk. És így teljesen átalakult ebben a keresésemben, ennek a keresésnek során átalakult a kereszt. Átalakult a keresztnek az üzenete. És ma már a kereszt az üzenet tartalma miatt, az üzenet szépsége, gyönyörűsége, valósága miatt, amit mindig elmondok, hogy mennyi kárt okozott az, hogy ez a gyönyörű, hiper-szuper üzenet velünk kapcsolatban, amit Isten áthozott ebbe a dimenzióban, és amit sokan Jézus Krisztusnak hívnak,
mint megváltó, az igazából a gondolkodásunkat váltja meg, változtatja meg. Helyére teszi igazából azt, hogy kik vagyunk, mik vagyunk. Ez nem vallás, ez az igazság, ez a valóság veled kapcsolatban és velem kapcsolatban. És így már a kereszt igazából, hogyha elfelejteném, és így már van értelme, hogy 4-5-600 méterenként volt egy kereszt, mert napközben, ahogyan látás szerint vagyunk, és így járunk fizikai síkon, akkor gyakran el tudunk feledkezni arról, hogy kik vagyunk, és mik vagyunk, és nem elsősorban mi nem anyag vagyunk, mi elsősorban nem testek vagyunk, hanem elsősorban örökkévaló teremtő isteni lelkek, akik ebben a testben éljük meg ezt az itt létet, és tulajdonképpen azért, hogy ebben a dimenzióban mennyien létezzünk, istenien létezzünk, hogy Isten lakhelyévé, mennyei lakhelyévé, a menny tükrözött helyévé váljon ez a dimenzió, és mi ezért vagyunk itt, mi ezért jöttünk ide, hogy jóból jót gondoljunk, beszéljünk, és cselekedjünk. És ugye ugye annak idején nem jelentett sok minden, csak az, hogy megálltak a nagyszüleim, és minden keresztnél betettek egy keresztet. Teljesen más okból, mint ahogyan én látom ma, illetve akkor még nem beszéltem velük erről, hogy mi is az oka, azon túlmenőleg, hogy ez volt a szokás. És nem baj, hogy a szokásaink vannak, de még jobb, hogyha a szokásainkhoz élő értelem van. És mielőtt még a keresztnek a számomra mai jelentéséhez kanyarodnék, ehhez a csodához, el szeretném mondani, hogy minden örökre nagyon-nagyon rendben van. És azon gondolkoztam, hogy sokat révülünk azon, hogy aggódunk a gyerekeinkért, a szüleinkért, ezért, azért, amazért. De azt kell, hogy mondjam, hogy sokkal nagyobb és sokkal szebb ez az egész kép, és tök jó, hogy a Teremtő Isten az így ezt mindig teljes mértékben kézben tartja. Szóval azon révültem el, hogy esetleg vannak, akik aggódnak azon, hogy megismerjék ezt a valóságot úgy, ahogyan van, tehát ismerjék meg Istent, ismerjék meg a Teremtőt, hogy a teremtés terve szerinti módon tudjanak itt élni, és imádkoznak a gyerekeikért, imádkoznak a rokonaikért, és ez mind rendben van. De abból talán le lehet szűrni, hogy mi az, amire ki szeretnék lyukadni, hogy nekem nem volt semmilyen vallásos neveltetésem. Itt Zalában a nagyszüleimnél volt igazából az összes behatás, amikor elvittek templomba, ami nekem maximum annyit jelentett, hogy hideg, csendbe kell lenni, nem is értettem, és maximum esetleg egy picit félni. De semmi többet nem jelentett. De el kell, hogy mondjam, és ezen mosolyodtam el, hogy ők, mondhatnánk azt, hogy mélyen hívők voltak, és mélyen vallásosak. De azt gondolom, hogy mélyen hívők. Legértékesebb dolgot, mint bölcsességet, amit nem tudok gyakorolni teljes mértékben, de tőlük hallottam. És nem tudtam, hogy ez is az írásokban van, hogy ne menjen úgy le nap a fejünk fölött, hogy haragba maradunk. És ezt ma már értem, mert visszük át a teremtést a következő napra. És az, hogy megharagszunk, az nem gond.
az nem lesz a vagyokunk része. Az, hogyha azt túl sokáig gyakoroljuk, akkor a vagyokunk részévé válhat, és az már nem egészséges számunkra. És ezek mind életbölcsességek ennek az életnek a jó megéléséhez. És ezek nagyon fontos dolgok. És rájöttem, hogy igenis annak a pár alkalomnak, pár eseménynek, annak, hogy ők ilyen erős hitben jártak, hogy ők ennyire vallásosak voltak, valószínűleg ennek az egyik mély következménye az, hogy én is hitre juthattam, hogy a szívembe kiformálódott annak az igazságnak az elfogadása, amiről beszélek, hogy egy teremtőbe vagyunk, örök életű, gyönyörűséges isteni teremtőkben teremtgetők, egy az egyben. És ezen elmosolyodtam, és még nagyobb nyugalom szállt rám. Miért? Azért, mert ez a kép sokkal nagyobb. Azért, mert még annyira se kell aggódnom a gyerekem miatt. Még annyira se kell aggódjam magam miatt, vagy bármi miatt, hogyha az véletlenül át is kúszik rajtam. Nem kell megtartsam ezeket a gondolatokat. Úgyhogy ez nyugtasson meg titeket is. Nem kell annyira tolni. Nem kell annyira erőltetni. Gyönyörű ez az egész dolog. És kanyarodjunk vissza a kereszthez, hogy hogyan alakult egy gyönyörű dologgá. Szóval itt szerettem volna egy keresztet találni itt a környéken, hogy ott csináljam meg a videót, de egy pár nap után föladtam, mert nem is jut eszembe. Nem, hogy 500 méterenként nincsen, hanem több kilométerre nincsen. És nagyon jó, hogy vannak ezek a keresztek. Nagyon jó, hogy vannak ezek én úgy hívom, hogy emlékeztetők. Ugyanis hajlamosak vagyunk, ahogyan haladunk, ahogyan kinyitjuk a szemünket, már a látás szerinti gondolkodás vezérel minket. De mi akkor tudunk a helyünkön lenni, akkor tudunk sikeres életet élni, akkor tudunk boldog életet élni, hogyha nem hagyjuk, hogy az anyagi gondolkodás elvigyen minket. Abban kell nekünk minél mennyeiben létezni. Igen. De nem szabad, hogy végessé tegye a gondolkodásunkat, mert minden, amire nézünk, itt ezek a fügék, ezek a fügefák, fügebokrok, mandulafák, szőlő, az egyéb gyümölcsfáim, vagy az akácfák környéken. Ezeknek mind vannak határai, mind van széle, van kontrasztja. És hogyha ezeket nézzük, akkor amire nézünk, úgy gondolkozunk. Pillanatokat átválthat a gondolkodásunk. De mi ezt akkor tudjuk a legjobban élvezni, a legjobban értékelni, hogyha végtelen gondolkodással csodáljuk ezt a teremtést, mert akkor nem tévedünk el. Akkor nem csúszunk meg. Akkor nem tévedünk el a gondolkodásunkban. És elhagy a szomorúság. Elhagy a szomorúság. Mert az igazságnak az ismerete, az kitörli, és ezt hívják annak, hogy ne fizikai látás szerint járjunk. Szóval úgy döntöttem, hogy nem keresek tovább, és így csinálom meg ezt a kis videót. Nézzétek meg, mennyire gyönyörű. Érnek a fügéim. Érnek a fügék. Minden nap besétálok ide, és annyira csodálatos. Hol láttam a követ, amelyik? Itt van. Itt van bent. Titokban. Érik. Belül. El van takarva. Na mindegy, ez egy másik történet lehet. Szóval úgy döntöttem, hogy megcsinálom, sőt, még arra is gondoltam, hogy lehet, hogy csinálok ide, vagy csináltatok ide egy keresztet. Mert ma már mást jelent. Ma már nekem nem kivégző hely. Ma már nekem nem az. Mert az nem kivégző hely, maximum egynek a kivégző helye kell, hogy legyen. Ha ránézel, akkor az a belső helytelen gondolkodásod
végződhet ki belül benned. Mert ma, amikor ránézek a keresztre, akkor igazából a magammal kapcsolatos igazságra emlékeztet. És amikor ránézek, akkor az arra emlékeztet, hogy ki vagyok. Azaz, amikor ránézek, akkor magamra emlékeztet, az igaz önvalomra. És ott van előttünk, és ott sétálunk el mellette. Úgy, hogy elsétálunk a növények mellett is. És mindenen keresztül ugyanaz az egy teremtő, amelyik ordít, kiabál, csendben, békében és szeretetben, hogy vagyok. És ahogyan én vagyok, úgy vagy te is. És ez vagy te is, drága barátom. Örökkévaló, teremtő, isteni lélek. Ezek vagyunk, ez vagy te is. És hogy emlékeztet erre? Úgy, hogy kicsit mélyebbre kell menni. Úgy, hogy ahogyan beszélek róla, hogy az egész, nem tudom, hogy mennyi direktlegesség van benne, de egy biztos, hogy az emberiség ezzel, ahogyan ma van értelmezve és ma van fordítva, ezzel leuralható lett. De ez egy sokkal tisztább felfedés eredeti nyelven, eredetiben, mint egy mosógépnek a tájékoztató füzete. Hogyha oda az igazságot írjuk le, hogy hogyan működik, és mi az, mit vettél, akkor mennél inkább a teremtő folyamatosan azt fedi föl, hogy mennyire rendben vagy, és ki vagy, és mi végre vagy itt, és hogy működsz. És ezt fedi föl a kereszttel is, amelyiket, hogyha a mai, hát az angolon, a latinon, meg ezeken keresztül abszolút elveszik a teljes jelentősége és jelentése. De ha az eredetit nézzük, és azon belül is, Paleo Hébert, ami még ahogyan a magyarban is rengeteg minden képletes volt, amelyik sokkal többet mond el, akkor azt gondoljuk, hogy a kereszt valami új keretű dolog, és akkor még nem volt olyan kivégző dolog, még amikor írták a Bibliát. Kivégző dolog nem, de isteni üzenet igen az elejétől fogva, mert az nem változik. Azzal kapcsolatban, hogy ki vagy. És a kereszt ott van a Héber ABC-be. Isten testben, direkt így mondom, hogy nehogy testileg megtévedjek gondolkozásba. Valaki mondhatja úgy, hogy Jézus Krisztus, ami azt jelenti, hogy megváltó igazság, ami megváltja a látás szerinti látásodat az igazság szerinti látásra. Ennyi az egész. Az azt mondja, hogy én vagyok a kezdet és a vég, ami értelmezhetetlen. A görögöt fordították be, alfa és omega, de még az is képszerű volt, amikor eredetileg le volt írva, aztán utána lettek betűk, ahol elveszik a jelentőség. Eredeti héberben ez az Alef Tav. Én vagyok az Alef Tav. Az első és az utolsó, és ez az első betűje és az utolsó betűje a Héber ABC-nek, amin keresztül, mint információn keresztül, tehát abban minden benne van. Közölve van az éned, az igazi vagyokod. Az Alefnek a jele az egy ökör, az isteni, végtelen, hatalmas, nem nélküli erőre utal, amelyikre mindent rá lehet bízni, és mindent elhúz, a kisgyereket is. És a táv pedig az utolsó betűje az Héber ABC-nek, amelyikből nem kapod vissza a mai nyelven, a mai képzés alapján. Mert eredetibe, amikor ezt leírták, annak a jele egy kereszt, a táv. Egy kereszt, ami már benne van 11.750-szer van benne az Alef Tav rengeteg helyen az Ószövetségben, amit nem fordítottak le, mert értelmezhetetlen elvileg. Nem értelmezhetetlen, úgy értelmezhetetlen, amilyen Isten képünk volt, de ez teljes mértékben érezhető, mert ez te vagy. Amit Isten kijelent magáról, rólad, az te vagy. És te vagy az Alef Tav. Minden, ami kereszt, ami fa, ami tölgy, ami akác, az mind rólad, mint konténerről, ha rólad gondolkozol úgy, mint test. A testi részedről, amin keresztül kapcsolatban van az egy, amin keresztül megéled ezt a világot. Van egy láthatatlan részed, amelyik bekapcsolódik ide, vagy bárhova, bárhonnan a levegőn keresztül. Rajta vagy, mint szupervezetőn, és egy megélés vagy ezen a hardveren, ezen
ezen a járművön keresztül. A kereszt az a múlandó részed. És azon, hogyha rátették ugye Jézust, mint Isten testben, kívülre, és jó, hogyha ugye, ha nincsen rajta, az a valós. Mert nem kívül van, hanem belül az igazság. Belül van az isteni lelked. Belül és mindenhol. Ezeken a szemeken keresztül csak megéled. Ez egy szuper sci-fi. És a keresztnek mi a jelentése? Ez nagyon komoly. És már benne van az Ószövetségben is, írva is, ami fordításilag nincsen ott, de Ezékielben is, Jóbban is benne van 3 helyen, ahol a távnak, a keresztnek a jelentéséről beszél. És nem úgy van fordítva. És így nem is értelmezhető. És azt gondoljuk, hogy így az az nem volt jó, az új jó, a zsidók nem jók, csak mi vagyunk jók. Nem. Nem. Itt minden rendben van. Minden rendben van. Mit jelent a táv? A táv, mint kereszt, amihez hoztam 2 botot. Fölvettem itt. Az tulajdonképpen 2 bot. És ahol nagyon érdekes, tehát megint fa és bot. Tehát minden, ami bot, ott van Áron vesszeje, és nincs gyökere, az is rád utal. Az is te vagy. Egy olyan teremtő, olyan termő lehetőség, aminek nem földi gyökerei vannak. És mégis terem. Ez rólad szól, ez a te. Tehát itt sétálok, úgy nézünk ki, mint a fák lennénk, csak emberek vagyunk. Sétálunk. Nincs földi gyökerünk, hanem csak mennyei. És úgy is termünk, úgy is rügyezünk, úgy is virágzunk, mert teremtők vagyunk. Kivételes lények a földön, egyetlenek. Istenek a földön, testben. Szóval ez 2 bot. Ez 2 embert jelképez. 2 lényt. És azt mondják, hogy ide ezt ledobom. Látjuk? Hogy ahol a földön ilyen 2 botot láttak egymásra, ami itt úgy néz ki, mint egy X, innen pedig úgy néz ki, mint egy kereszt. Ez annak volt a jele, hogy ott 2 ember szövetséget kötött. Ugyanis a keresztnek a jele, az a kereszt mit jelent? Jelet, jegyet, szövetségnek a szimbóluma, valami fölötti birtoklást, birtoklásnak az ellenjegyzését, aláírást, tulajdonlást. Ezeket. Ezeket mind jelenti. Tehát tulajdonképpen ez egy elválaszthatatlan, szétszedhetetlen viszony, amit jelent. És sokkal több, mint amiről azt mondják, hogy elvégeztetett a kereszten. Lehet. De ami örökké változatlan, az nem a kereszten végeztetett el, mert nem kívül, nem egy kínzó eszközön végeztetett el, hanem ez rád utal, hogy ki vagy. Arra utal, hogy mint fa, múlandóban az örökkévaló. Örökkévaló vagy múlandó megjelenésben. Elválaszthatatlan. Birtoklás, ellenjegyzés, tulajdonlás.
aláírást is jelent, és milyen érdekes, hogy kezdetektől fogva a kereszt mindezt jelenti, a te valóságodat. És milyen érdekes, hogy aki nem tudott aláírni, és a mai napig láttam ilyeneket, írtak alá nekem is szerződésen így, akik analfabéták voltak. Mekkora már? Mivel jegyezhette ellen? Egy X-el. Ami igazából, ha így nézzük, egy sokkal magasabb. Mert mindent és teljes mértékben kifejező aláírása a személynek. Mintsem, hogy azt a nevet írná alá, amivel itt kapcsolatba hozzák. Teljes értékű, saját magáról teljes mértékben mindent elmondó, a valóságot feltáró aláírást teszi oda valaki, ha X-et tesz oda. És ezt az X-et tették rá tevékre, lovakra is. Annak idején, mint billog, mint bélyeg, bélyeget is jelent. Megbélyegzem, az én bélyegedet teszem rá. Ezek mind hasonlatok. Addig is az vagy, addig is megbélyegzett vagy, addig is kereszt vagy, addig is X vagy. Csak nem tudod. És onnantól van úgy írva, hogy ráteszem, megbélyegzem, elpecsételem, azt is jelenti. De ez már előtte is volt. Csak a tudatod változik meg. Szóval amikor rátették tevékre, meg állatokra, akkor az is azt jelentette, hogy arra rátette a kezét, az már tulajdon alatt van, az már birtokban van. És ez elég nehéz, mert ugye isteni örökkévaló teremtő lelkek vagyunk testi megélésben, akkor nem változik meg semmi sem. Hogy lehet, hogy egyszer el vagy pecsételve, egyszer nem. Nem válsz el, csak a látásod változik meg. A tudatod változik meg. A megismeréstől, és ezért igenis ez a legfontosabb dolog. Mert így tudunk egyedül helyesen gondolkozni itt a Földön. Szóval nekem a kereszt már egy emlékeztető, egy személyazonosság. Ez az igazi személyazonosságink. Ez az igazi személyazonosságim. És ez most már megváltoztatta a jelentését. Két lény szövetséget kötött. Isten felvette magát, hogy elválaszthatatlanul ő és az ember egy. Mindig is az volt. Úgyhogy átalakult egy értelmetlen, kivégző eszközből, amelyiken érthetetlenül egy meggyilkolhatatlan Istennek a meggyilkolhatatlan fia, aki most már 2, de mégis 1, plusz még ott van a Szentlélek, Szent Szellem, bonyolult, érthetetlen. Hogyan lehet megölni egy Istent, aki halhatatlan, érthetetlen. Ez az egész kavalkád helyére került. Teljes mértékben. Személyazonosságim. A személyim.
Úgyhogy ha véletlenül a gondolataim elkószálnak, ha véletlenül a gondolataim nincsenek a helyén, és hajlamosak vagyunk elkolbászolni, akkor amikor meglátok egy keresztet, akkor az visszahozza a gondolkodásomat. És örömmel mosolygok. És azt kívánom mindnyájunknak. És ez a legfontosabb. Ugyanis ahogyan két számítógép sem tud beszélgetni egymással, hogyha nincsenek közös nevezőn. Két ember sem tud beszélgetni, ha nincsenek közös nevezőn. Csak úgy tűnik, hogy beszélgetnek. És az egyetlen, amelyik mindenkit egy közös nevezőre hoz, az az igazság. Az a személyazonosságunk. És ezt lehet tanítani a gyerekeknek is. Lehet őket is tanítani már így nevelni. Hogy nem az vagy, akinek látod magadat, nem örökkévaló teremtő isteni lélek vagy testben. És hogyha ez hatja át a gondolkodásunkat, és a másikét is, és a harmadikét is, és a negyedikét is, akkor ez olyan nevezőt hoz, olyan egyé tesz minket, ami miatt az ennek hiányába bennünk dúló háború már nem fog kikerülni kintre, két ember közé, több ember közé, embercsoportok közé és népek közé. Mert az egyénben dúló háború, ami ennek hiányában van, megszűnik. Ez tesz helyre mindent. Az identitásunk nem ismerete, és annak a megismerése. Azt kívánom, hogy nektek is jelentse a kereszt azt, amit már nekem jelent. Jelentse a személyazonosságodat. Jelentse azt a valóságot, azt az egyetlen valóságot, ami van. És amikor ránézel, akkor üdülj föl tőle. Köszönlek titeket. Köszönöm ezt az együtt kirándulást itt az Édenbe, nálam. Ezt a felfedezést. Ezt az elfutást, egy hazafutást, egy belefutást, egy igazságba, egy valóságba. És kívánom azt, hogy ennek az öröme töltse be a napjaitokat. Ez a gondolkodás árassza el a tudatalattitokat, és töltse be, és erre a valóságra változzon meg a gondolkodásotok, és mindannyiunké. Sziasztok! Szeretlek titeket. Kérlek, kommenteljetek, és hogyha úgy gondoljátok, akkor osszátok meg. Puszi, szép napot! Ne felejtsük, kik vagyunk.